Hawaii az a hely, ami mindenkinek rajta van a bakancs listáján. És hát nem véletlenül, hiszen gyönyörű, különleges, viszont brutálisan drága. Úgyhogy tartsatok velem, és megmutatom nektek, hogy mennyibe is került pontosan egy egyhetes utazás Hawaii-ra, illetve hogy hogyan tudjátok a lehető legolcsóbban kihozni. Na vágjunk is bele! Szóval kezdjük is akkor a legelején, méghozzá a repjegyeknél. Egy repülőjegy Budapestről Honolulura átlagosan olyan 300 000 forint per fő körüli áron mozog, de természetesen ez még változhat szezontól és légitársaságtól függően. Például a Lufthansa-nál akár egy jövő heti indulással egy repjegyára mindössze 322 000 forint oda-vissza. És amennyiben egy picit jobban előre tudtok tervezni, akkor sokkal olcsóbb jegyeket is találhattok, például jövő májusban oda-vissza mindössze 272 000 forint ez a repjegy. De szinte biztos vagyok benne, hogyha egy picit játszotok a dátumokkal, akkor még ennél olcsóbb jegyeket is találhattok. Ami pedig minket illet, mivel mi amúgy is egy amerikai körutazáson voltunk, így nekünk csak Las Vegasból kellett elrepülnünk Honolulura, majd Honoluluról vissza Los Angelesbe, és ezért fizettünk $1235, azaz olyan 410 000 forintot, úgyhogy még így is közel hasonló, mint hogyha Budapestről repültünk volna. Na de folytassuk is tovább egy másik fontos dologgal, méghozzá az autóbérléssel. Meg is érkeztünk Hawaii-ra, és megyünk, felvesszük a bérelt autót, amit ez alkalommal a Turo által vettünk ki. Egyébként a Turo a világ egyik legnagyobb autómegosztó platformja, ahol magánszemélyektől bérelhetsz autót. És itt az autó. Jóféle? A mi esetünkben ez egy tökéletes opció volt, ugyanis ez a Mustang olcsóbb volt, mint hogyha a Bookingon a legolcsóbb kategóriás autót béreltük volna ki. És ezért fizettünk $766, azaz olyan 262 000 forintot, amiben benne volt a reptéri szerviz, a biztosítás és az autó a teljes utazásunk tartamára. De ezt valószínűleg betudhatjuk a főszezonnak, illetve annak, hogy egy nappal érkezés előtt próbáltunk autót bérelni. Tehát egy jó tanács itt is, próbáljatok előre gondolkozni, és foglaljátok le időben az autótokat, hiszen elég sokat tudtok rajta spórolni, illetve a Turót is ellenőrizzétek, hiszen ott is ki lehet fogni jó áron autókat. Na, és most már át is térhetünk a szállásokra. Természetesen itt is nagyban befolyásolja az árakat, hogy milyen szezonban érkeztek pontosan, ugyanis a május, a szeptember, az október és a november nem számít már főszezonnak, így ezekben a hónapokban nagyobb eséllyel fogtok olcsóbb szállásokat találni. Mi erre a 6 éjszakára Waikikin szálltunk meg, és nagyjából 262 000 forintot fizettünk. Amikor mi foglaltuk a szállásunkat, akkor ez az opció volt az egyik legolcsóbb, de természetesen, ha időben foglaltok, akkor még tudtok egy picit spórolni. Nekünk egyébként a szállásdíjában még a parkolás sem volt benne, így ezért extrába $152 kellett fizetnünk, úgyhogy ez még hozzáadódik a szállásunk díjához. És így azért már jól látszik, hogyha időben és olcsóbb szállást foglaltok, vagy akár egy hostelben szálltok meg, akkor igen nagy összeget tudtok spórolni ezzel. És hogyha esetleg nem bérelnétek autót, hanem mondjuk Ubereztek vagy taxisztok, mi mindössze egyszer használtunk Ubert, amikor ki kellett mennünk a reptérre, és ezért fizettünk $36, azaz olyan 12 000 forintot. Tehát ha mondjuk a reptérre oda-vissza taxisztok, akkor olyan 24 000 forintot fogtok taxira költeni. És akkor most nézzük meg, hogy mennyit költünk kajára. $35 nem nagyon ettünk olcsóbban, és például ez a mai pedig egy jó $55 került, de legalább jó helyen vagyunk. De természetesen, ha gyors étteremben kajáltok, ott két menü ára kijön $20-ból. Mi egyébként összesen $592 költöttünk kajára, ami naponta olyan $85 felel meg, két főre természetesen, és hogyha étkezésenként szeretném lebontani, akkor valószínűleg egy étkezés olyan $33 jön neki, természetesen két főre.
De egyébként még itt is lehet simán spórolni, hogyha mondjuk nem fancy helyen reggeliztek, hanem egy péksüteményt tesztek, vagy úgy ebédeltek, ahogy mi is tettük, elmentünk egy food truckhoz, vagy esetleg egy pokebolt vesztek meg valahol, és az óceánparton eszitek meg. Ezzel szerintem simán le lehet tornászni olyan napi $60 ezt a költséget. Na, és most már, hogy ezzel is megvoltunk, folytathatjuk tovább a következő kategóriánkkal, méghozzá a szórakozással, vagyis a programokkal. És hát őszintén szólva, itt a világ összes pénzét el lehetne költeni, ugyanis vannak helikoptertúrák, hajótúrák, buvárkodás, és a többi, és a többi. De szerencsére Oahun rengeteg ingyenes program is vár minket, úgyhogy nézzünk meg egy párat ezekből, illetve hogy hogyan tudjuk a lehető legtöbbet és a legolcsóbban kihozni a programokból. Itt vagyunk Pearl Harborben, ingyenes a belépő, bár a parkolásért, hogyha közvetlenül mellette akartok leparkolni, akkor azért fizetni kell $7, de mi találtunk a parkoló mellett egy parkolót, ami ingyen van, úgyhogy be tudtok jönni, meg tudjátok nézni a tengeralattjárót, meg hát sétálni egyet itt Pearl Harborben. Ja, és nagy táskát, sőt mi több, övtáskát sem tudtok behozni, aminek a díja, hogyha le akarjátok rakni $10, úgyhogy csak egy kis kamerát hozzatok be magatokkal, parkoljatok jó helyen, és akkor ingyen lesz. Az ilyesfajta programokat szeretem, nem került semmibe. Na nézzünk meg egy másikat. Ez itt pedig a Ho'omaluiha botanikus kert, ahova ingyenesen be tudtok jönni, és királyképeket lőni. Őszintén szólva nekünk ez volt az egyik kedvenc programunk Oahun. Ez egyébként egy kiváló alternatívája lehet a Kualoa Ranchnek is, ahova mellesleg a belépő $125 per főtől kezdődik. Amivel még egyébként spórolni tudtam, az az volt, hogy nem béreltem szörfdeszkát, bár imádok szörfözni, hanem inkább egy bevásárlóközpontban vettem egy bodyboardot $25, és azzal szórakoztam a parton. Szerencsére ezeknek a gyönyörű szép tengerpartoknak a látogatása mindegytől egyig ingyenes, pont úgy, ahogy a túraútvonalak is ingyenesek, legyen ez a Lanikai Pillbox vagy a Coco Head. Tulajdonképpen az egyetlen egy nagyobb költség, ami szórakozás volt a számunkra, az egy karikatúra volt Waikikin, amire egyébként $100 fizettünk, de teljesen megérte. Tehát a nap végén mi karikatúrával együtt alig 62 000 forintot költöttünk programokra és szórakozásra, úgyhogy tulajdonképpen az nem annyira vészes. De ahogy látjátok, ha mondjuk ti nem csináltok karikatúrát, akkor ez az összeg még kevesebb lenne. És már csak 2 költségtételünk maradt, amiből az egyik az üzemanyag. És hát többször is körbejártuk Oahu-t, és tulajdonképpen 3-szor is kellett tankolnunk a Mustangba, de még így is csak nem egész 40 000 forint volt a benzinköltségünk, ami tulajdonképpen egyáltalán nem vészes. Úgyhogy itt is lehetne azt mondani tulajdonképpen, hogy tudtok spórolni az üzemanyagon, például, hogyha nem egy Mustangot béreltek, hanem egy kisebb autót, vagy esetleg kevesebbet kocsikáztok, úgyhogy mondjuk le is felezhetjük a költséget, de maradjon csak ez a 40 000 forint, mert egyáltalán nem vészes. És az utolsó tételünk az pedig nem más, mint a vásárlások, vagyis az egyéb kategória. Tehát ide tartoztak a szuvenírek, vagy mi vásároltunk ruhákat, vagy az este végén megittunk egy sört, aminek általában amúgy olyan $8 volt az ára, de hogyha happy hour-ben mettetek, akkor simán volt egyet fizet, 2-t kaptok opció is. Szóval ebbe a kategóriában mi majdnem 140 000 forintot költöttünk el, természetesen 2-nkre, de ide legolcsóbb opcióként nem írok be semmit, hiszen ez teljesen egyénfüggő. Az biztos, hogy nem lesz 0, de az sem biztos, hogy 140 000 forintot fogtok költeni, lehet, hogy kevesebbet, lehet, hogy többet, ezt mindenki kalkulálja ki magának, hogy nagyjából mennyit költene. Úgyhogy ahogy látjátok, a végén mi cakumpak 1.435 000 forintot költöttünk mindennel együtt. Ez természetesen lehetne olcsóbb, szerintem ilyen 1 millió 1 millió 2-be ki lehetne hozni az egy hetet, vagy lehet, hogy nektek még ennél olcsóbban is sikerül, írjátok meg kommentben. Minden esetre, hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek dobjatok egy lájkot,
Természetesen iratkozzatok fel a csatornámra, hiszen folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és hamarosan találkozunk. Addig is, sziasztok!